Sziasztok! Megnézzük az ikerlángoknál, mi a helyzet, mit lehet tudni az ő jelenlegi állapotukról, hogy van az ő kapcsolatuk, mi van velük most. Az én megközelítésem szerint ikerláng az egy férfi és egy nő kapcsolata, kizárólagosan, és ők azért találkoznak, hogy olyan pályára állítsák a fejlődésüket, az önismereti úton, a lelki fejlődés, vagy a szellemi fejlődés, mindegy, hogy minek nevezem. A lényeg az, hogy az ő belső fejlődésüket, ami irreverzibilis, nem visszaállítható, vagy nem visszazárható, tehát a palackot már nem lehet visszazárni, a szellemet a palackba, bocsánat, amikor ők találkoznak, és akkor onnantól kezdve egyfajta kényszerpályán vannak. Nem olyan módon, ahogy ez a kapcsolat nem olyan módon működik, ahogy elgondoljuk, semmi nem úgy történik, és amit sok helyen lehet olvasni, valóban ez a felszíni megnyilvánulás, de nem az a célja, nem az az oka, hanem ott valójában a belső fejlődés, és az isteni úton való haladás, és ha azon elég sikeresen veszik az akadályokat, akkor természetesen szóba jöhet az, hogy ők egy pár alkossanak végül is, de ezt egyetlen ember sem tudja megmondani, hogy elég jó-e már az ő fejlődésük, ezt kizárólag az égiek tudják, hogy kinek milyen határok vannak megszabva, mondjuk így. Én azt gondolom, viszont azt látom, hogy az a szenvedés, amit a párok találkozása után megélnek, és utána, amikor szét vannak választva, az nagy mértékben csökkenthető, és utána pedig egy kellemes, boldog megélés biztosítható, de ehhez is komoly önmunkára van szükség. Én ennek megfelelően nézem az energiákat, hogy mi az, ami pillanatnyilag segítheti őket és támogathatja, és így mondom el azt, amit én kapok közben. Na, akkor lássuk akkor, hogy ez az ikerpár, ikerláng pár, ők milyen energiában vannak, az ő kapcsolatuk, hogy van az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, mi az, amit ők most éreznek. Itt nyilvánvaló, hogy ők azt élik meg, hogy ez a kettejük közötti érzelem az semmihez sem hasonlítható és semmihez sem fogható, de hát egy ikerláng kapcsolódásban valóban azt a magas szintű isteni szeretetet tapasztalják meg egymás iránt, és ezért nem hasonlítható semmilyen más kapcsolathoz. És ez egyfajta betekintés a magasabb szférákba, a magasabb szellemi és tudati szintre, és pontosan azért is mutatják meg ezt az égiek, hogy ez ösztönözze őket arra, hogy felvegyék a kesztyűt, és beleálljanak az önismeret, az önfejlesztésbe. Bár most úgy látszik, hogy ők nem nagyon tudnak találkozni, illetve a találkozásaik sem úgy jönnek össze, ahogyan azt ők eltervezik. És itt megjelenik a végén az állandóság lapja, ami nálam azt jelenti, hogy itt égi beavatkozás történik, és mint mondtam, nekem meggyőződésem az, hogy egy ilyen kapcsolatban semmit sem emberi ego alapján működik, semmi sem emberi szinten dől el, hanem minden és kizárólag csak az égiek engedélyével, vagy közbeavatkozásával történik, valósul meg, vagy nem valósul meg. Az is, hogy mikor és hogyan találkoznak, az is, hogy mert hogy akik benne vannak, azok tudják, hogy időnként olyan csodaszerű módon jönnek össze dolgok,
máskor meg, ha megfeszülnek, sem tudnak úgy összejönni a dolgok, ahogy ők azt szeretnék, és ez mind-mind ennek a következménye, hogy mikor van szükségük arra, hogy találkozzanak, és mikor nincs energetikailag. És ezt teljesen más szintről kell és lehet nézni. Viszont mondtam, hogy az a csoda, amit itt érzelmileg ők megtapasztalnak egy ilyen kapcsolatban, az semmi, egyetlen más kapcsolat sem tudja megadni. És akkor megnézzük itt az üzenetet, mégpedig mi az üzenet mögött mi van, amiről beszélnének talán. Elképzelhető, hogy a férfi ikellánk szeretné elmondani azt, hogy a múltbeli közös élményeik azok milyen nagy hatással voltak rá, hogy megteszi-e vagy sem, nem tudom, de megnézzük, hogy akkor ki ez a szomorúság, ki miatt van itt ez a szomorúság, vagy mi ez itt. A bizonytalanság az akadály egy új kezdetben, illetve az a bizonytalanság, amit akarattal akarnak ők megvalósítani, bármelyik őjük, lehet itt mind a kettő, de az is lehet, hogy csak egyik őjük valahogy akarja a dolgokat. Márpedig, mint mondtam, ez nem emberi síkon dől el ennek a kapcsolatnak a sorsa, hanem itt teljes önátadásra van szükség az isteni akaratnak, és amíg itt az a kifejezés hangzik el magunkban, vagy hangosan is, hogy én akarom, meg én úgy gondolom, meg én úgy tudom, ezek mind az egónak a kifejezései, és ez alapján lehet meghatározni, ha valamilyen meghatározást szeretnék mondani erre, hogy mikor vagyunk összhangban az égiekkel, és mikor vagyunk kevésbé összhangban, ez itt jól mutatják. Tudom, hogy egy teljesen más megközelítés, mint ahogy ezt máshol lehet hallani, de én azt tapasztalom, hogy ennek nagyon-nagyon nagy szerepe van az ő kapcsolódásukban, illetve nem csak az övékben, hanem mindenki, aki a környezetükben van, profitálhat belőle, ha ők is akarják, hiszen ez egy nagy égi tervnek a része. Na de megnézzük, hogy egyébként hogyan gondolkodnak ők egymásról, és kettőt kérnék szépen. Először arra, hogy hogyan gondolkodik a férfi ikelláng a női társáról, hogyan gondol rá. És a nő a férfire. Itt úgy látom, hogy egy olyan kapcsolódásról van szó, ahol a férfi szeret a női társával együtt tölteni időt, szereti, amikor együtt vannak, bár vannak nehezítő körülmények, vannak nehézségek, amelyek megakadályozzák ezeket a kellemes időtöltéseket, és ebben nem csak a testi együttlétet értem, hanem mindenféle módon. Na most nézzük itt az örvendezésre, mit kaphatunk, információt. És az ellenségre milyen nehézségek vannak itt. Nehézség egy lehet, hogy a kommunikációs beli különbségek vannak. Lehet, hogy egyik a másik más-más közegből érkezett, és ezért
vagy pedig tudatszintileg vannak eltérően, és eltérő tudatszinten, aminek nagy az esélye, ezt megsugom, és ezért nem igazán értenek szót egymással, illetve legtöbbször csak akkor értik egymás nyelvét, amikor együtt vannak, és ha külön vannak, akkor nem értik egymás nyelvét. Ennek az az oka, amit mondtam, hogy tudatszintileg nagyon különböznek egymástól, és amikor együtt vannak, akkor ez a rezgésük egymásra hangolódik, addig, ameddig együtt vannak, és akkor értik is egymást. Viszont olyankor a férfinál gyakran megtörténik az, hogy besokal lett tőle az energiától, nem csak a férfinál, tehát az egyiknél, mondjuk a kevésbé tudatosnál, és besokal lett tőle a szuper jó energiától, és egy idő után menekül belőle, mert ez számára idegen környezet, viszont nagyon kellemes, de akkor is idegen. Úgyhogy itt az mutatkozik, hogy valójában ezt ő ilyen nehézségként éli meg. De ez nem nehézség, ezzel együtt jár, és például akik sokan kérdezik tőlem, hogy de hát miért fut el, meg miért fordít hát ezért. És akkor a női részről meg azt látjuk, hogy ő pedig valószínűleg nem túl sokszor nézi itt az ikerlángos videóimat, mert hogy ő úgy gondolja, hogy ez a férfi az nem is szereti őt, az nem is igazi szerelem, vagy a saját érzéseit gondolja túlzónak, hogy túlságosan mély érzésekkel van itt a férfi iránt, és hogy ez nem teljesen jó. Na nézzük a hamisságot. És a szerelmet is, a szerelem. Hát itt a női részről az látszik, hogy ő úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat inkább csak a testiség vezérli, vagy amiatt vannak együtt, és hogy a távolság, amit ők időre megélnek, az nem segíti a kapcsolódást, és én erre szoktam azt mondani, hogy akik valódi ellenkapcsolódásban vannak, így nevezetben, mindegy, azok pontosan tudják, hogy mit érez a másik. Néha jönnek hozzám olyanok, hogy akkor ők szeretnék, hogy megnézzük, és akkor, mikor elmondom, akkor ők mondják, hogy hát ők tulajdonképpen csak ebben megerősítésre vártak, mert ők is így érzik, és az a lényeg, hogy ezt valóban pontosan érzik egymás iránt. Tehát hogy nincs az a nagy bizonytalanság, csak furcsa egy ilyen kapcsolódásban, hogy ennyire érezzük, hogy a másikban mi történik, érezzük az ő problémáit, a nehézségeit. Ennek nagyon sok testi jele és megnyilvánulása van, és az olyan, mintha itt a női fél ezt így ignorálná, nem veszi figyelembe, illetve teljesen a korábbi tapasztalatai alapján ítéli meg ezt a kapcsolatot is, pedig, ezt mind mondtam, semmihez nem hasonlítható. Megnézzük akkor, hogy milyen érzésekkel vannak egymás iránt, kettőt. Először a férfi mit érez a nő iránt, mit érez iránta, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfi úgy gondolja, hogy teljesen reménytelen ez a kapcsolat. Vajon miért, azt nem tudom, de mindjárt meg is nézzük. Minden esetre, hogy pillanatnyilag ezt éli meg. Na nézzük a reményt, hogy miért van. Mi az itt, ami... És a kevés pénz. Itt valamelyik nap beszéltem arról, hogy milyen nehéz olyan kapcsolatot
felbontani, ahol két ember túlzottan ragaszkodik, és hogy ezek gyakran az ikellán kapcsolódásnak a legnehezebb, nehezítő tényezői között szerepelnek, és olyan, mintha ez most egy erre való visszautalás lenne, úgy érzékelem, hogy ez egy ilyen típusú, amikor a férfi azért éli meg reménytelennek ezt a kapcsolatot, mert nagyon nehéz az ő mondjuk így szabadulása, ugyanis hátra kellene hagyni neki olyan nézőpontokat, olyan gondolatokat, amit ő korábban képviselt, akár olyan függőségeket is, ami a múltjából ered, és ő egyelőre erre képtelennek érzi magát, és nem tudja, hogy ezt hogyan valósítsa meg. Viszont, mint mondtam, én úgy tapasztalom, hogy nagyon gyakran akkor aktiválódnak az ikellán kapcsolódások, amikor pontosan ezzel fogja majd őt átsegíteni azon, hogy ezt akár sok inkarnáció óta megoldatlan személyiségfejlődést, vagy szellemi-lelki fejlődést, ezt ő meg tudja tenni, de ehhez nagyon-nagyon fontos a női ikellánk társnak a hozzáállása, mert ő a női ikellángnál látható, hogy ő nagyon-nagyon vágyik erre a kapcsolódásra, de nézzük itt, mit jelent a pénz. Mit jelent a pénzlapja? És a vágy. Viszont nagyon fél attól, hogy hiába vágyik erre a kapcsolódásra, hiába vágyik arra, hogy ők együtt legyenek, egy párkapcsolatot alkossanak, és elköteleződjenek egymás iránt. Fél attól, hogy ennek olyan akadályai is vannak, ami az együttéléssel, a kettejüknek a különböző szokásaival van összefüggésben. És akkor itt visszatérek arra, hogy nagyon fontos, hogy a női ikelláng ez a fajta hozzáállása nem segíti a másik felet. Ugyanis a kevésbé tudatos másik fél, és a 90%-ban a férfiak azok a kevésbé tudatosak, korábbi videóban már elmondtam, hogy miért alakul ez így, nem azért, mert ővelük baj van, hanem őnekik más volt a feladatuk, és a nőnek lett volna az a feladata, vagy lenne most is az a feladata, mint ahogy mindig is az evolúció során, hogy a nő adja az érzelmi biztonságot, az érzelmi hátteret a kapcsolathoz, és itt is ez lenne. És nem az érzelmi hátteret, ahogyan most megélik a párkapcsolatokban a nők az érzelmi dolgokat, hanem azt, hogy a férfi egy biztonságos otthonra találjon náluk, és akarja ezt az otthont, ehhez viszont hatalmas női energiára van szükség, nem az akarom energiájára, hanem arra az energiára, amit egy igazán női tud nyújtani a férfinak. Megint csak nem a felszínről, hanem energiákról beszélek, és ezt úgy tudja elérni a nő, hogyha saját magát fejleszti, sőt, időnként teljesen ki is cseréli, és úgy oldja meg ezeket az élethelyzeteket, hogy képes önállóan ellátni magát, de mégsem lesz belül férfi, mégsem válik az energiája férfi energiájává, és ez lesz majd a kívánatos a férfi számára, és vice versa, hogyha mondjuk a férfi az, aki fejlettebb. Találkoztam már olyannal is, de tényleg hát nagyságrendekkel kevesebben, mint a női és a férfi oldalnál. Úgyhogy ezek nagyon-nagyon fontos dolgok, és ez lenne az előre mozdító, de ehhez tényleg nagy elköteleződésre van szükség a nő részéről, és beleállni, és nem várni. És ez
a következő 20 évünk, mondom így, akik ma élnek, az nekik biztos, hogy erről fog szólni, hogy ebbe az energiájába beleálljanak mindenki, mert ez lesz az, ami meghozhatja az ő saját boldogságát, és ne az időt nézzük, ne azt az elvesztegetett időre nézzünk hátrafele, hanem azt, hogy mit nyerhetünk a jövőben. És egy ilyen tökéletes párkapcsolatban megélt egy nap, az felér 100 másikkal a kevésbé jó, vagy kifejezetten rossz párkapcsolattal, úgyhogy egy napért is megéri. Talán most megint egy film jutott eszembe, Az Angyalok városa. Meg Ryan és Nicolas Cage játszotta annak idején, hogy a Nicolas Cage lejött az angyali világból, csak azért, hogy a Meg Ryannel megélje a szerelmet, és volt nekik egy napjuk, és utána a Meg Ryan meghalt, és akkor utána mondta a Nicolas Cage, hogy egyetlen szippantás az illatából megéri azt, amit ő feladott cserébe, úgyhogy valahogy ilyen szemlélettel lenne jó akinek ez a kapcsolat megadatott, így élni, mert ez ennyivel többet jelent, mint amit el tudjuk képzelni. No, szóval Az Angyalok városa, 93-2-1, valahogy így vagy így készült a film, és érdemes megnézni. Na, megnézzük viszont azt, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hét ebben a kapcsolódásban. Változik-e valamit itt az energia? Lássuk. Változik. Wow, mélyülni fog lelkileg. Az nem baj, nagyon szuper. Igen. Jön az isteni segítség is, hiszen középre az állandóság lapja jött ki. Nincs hiány ez a kapcsolat az égi segítésben, függetlenül attól, hogy mi nem biztos, hogy úgy éljük meg, hogy a segítség, de mégis a nagy cél felé vezérel és terel bennünket, és őket is, és az látszik, hogy a következő időszakban ennek jelét is mutatják, mert minthogyha itt lenne lehetőség a találkozási vágyaknak a megélésére, de nézzük az utazást, hogy akkor mi lesz itt pontosan, mi történik. Jó, hát egyelőre az nem azt mutatja, és akkor még az örvendezésre kérnék szépen. Viszont így együtt azért az nagyon is jó mutatnak, mert hogy, mint ahogy mondtam, a férfinál, a férfival jelölt személynél itt őnála látszik a kevésbé a tudatosság, és az ő esetében történnek olyan megszorítások az égiek részéről, olyan feszítő energiák, amik mindennapi cselekvésben is megnyilvánulhatnak, ami pont arra szolgál, hogy benne a változtatásra való igényt, a cselekvésre való igényt, a bátorságát felszítsák, és azt erősítsék, és ez hát nem lesz egyszerű. Tehát én azt mondom, hogy ő neki kemény belső küzdelmeket kell megvívnia, viszont ez mindez ahhoz vezet majd, hogy őt elgondolkoztassa mindazon, amit akár a női féltől hallott, akár amit ő korábban gondolt, vagy szóval, hogy ezen elgondolkodtatja őt rendesen, és ez hoz majd egy olyan változást, ami közelebb viszi mindkettőjüket a vágyott célhoz. És mondtam, ahogy eddig már többször is, hogy ezek a dolgok nem mindig olyanok, a segítség,
az égiek részéről, ahogy azt mi értelmezzük, de én nagyon is megtapasztaltam, hogy milyen az, amikor könnyen alakulnak kapcsolatok, könnyen mennek dolgok, és akkor utólag kapjuk meg a pofont, amit jobb lett volna az elején. Itt ez a kapcsolat kifejezetten arról szól, hogy itt az elején rengeteg ütést kell állni, ahhoz, hogy utána megkapjuk a csodás jutalmat, és itt felé terelik a kapcsolatot. Én úgy látom, és köszönöm nektek, hogy itt vagytok és megnézitek, és remélem azért hasznos. Tudom, hogy egészen más megközelítésből nézem én ezeket a kapcsolatokat, de én meg vagyok győződve arról, és visszaigazolások is csak ebben erősítenek engem, hogy ez nem rossz út, amiről én beszélek. Kifejezetten jobb megélés biztosít, akik belemernek állni. Kívánom, hogy mindenki belemerjen állni, az is, akinek nincs ilyen kapcsolódása, vagy aki nem biztos benne, mert nekik is csak pozitív végkimenetelt fog ez biztosítani. Mint mondtam, az ikellán kapcsolódás szerintem a kényszerpályára állítás, de nem kell megvárnunk, amíg ide jutunk, ezt önállóan is megtehetjük, és mindazt, amit itt elmondok, ez bárki bármilyen kapcsolat esetén alkalmazhatja, és ha ez tetszik nektek, akkor köszönöm a lájkot, a feliratkozást és a kommenteket is, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!